hajléktalannal útnak indultunk felvételizni a lehetőség házába, ami egy hajléktalan szálló. Még kérdés, hogy elutasítást vagy melegágyat kap Róbert. A túlélésért versengő világban a lemorzsolódók idővel maguk is morzsákká lesznek. A gazdagokat egyetlen szerencsés sorsfordulat választja el a szegényektől. Mindketten egyformán küzdenek, de az elesettek kálváriája sosem ér véget. Csányolnak igaza van, hogy haza nem szabad vinni. Tehát kell egy egészséges hobbi, vagy egy egészséges család ahhoz, hogy kizárja az ember, mikor kilép. És tényleg bele lehet zakkanni. Ki kell bírni egy hétvégét, hát koplan. Nincs mese. Azért, mert nem fogok örökké ott állni mellette. Nem foghatom egy életem át a kezét. Mindenféleképpen holnap elmennénk akkor arra a felvételre. És abban mondta egy főtásom, hogy abban önök tudnak segíteni, hogy akkor az ő helyére be tudok menni. Aranyos az ikertestvére, de elhelyett. Na, Robert, ne is ragozunk tovább. Nem volt Newton Istánnal. Így laktak a tetőtérben, balhéztak. Így van? Én nem balhéztam. Tesója volt? Mindig miatta szívtam meg. Ez fordítva mondta, úgyhogy Persze, mert alákapott. És nagyon sokszor a tesó elgépezte, meg elitte a pénzt. Miért lett állami gondozott? Hát mert anyámat adott a kórházba. Na, Robert, akkor ugye itt nem tudjuk elhelyezni, mert tiltólistában egyik házban sem. Inkább azt kellene körbejárni nagyon röviden, mielőtt elengedjük, hogy többi szállót ismerjen. Jó? Próbálj meg és takarékoskodjon. Köszönöm szépen. Szívesen. Ha lenne egy aranyhal, aminek lehetne 3 kívánsága, mi lenne ez a 3 kívánság? Én megmondom önnek azt, hogy lenne nekem egy minigazon is elég lenne. Egy lakás, egy kedves aranyos barátnő, meg jó munkám. Sajnos ilyen országban élünk, hogy egyszerűen hogy mondani szokás, hogy van pénz, van szerelem, nincs pénz, nincs szerelem.